Várjatok, sajnálom. Na. Sziasztok! Ebben a videóban egy próbálj meg nem énekelni kihívást fogunk nektek bemutatni. Remélem tetszeni fog. És itt van velem egy díszvendég, vagy hogy hívják. Igen, úgy hívják. Meglepetés vendég. Bettina. Igen, Betty. De a hosszabbítása Bettina. Hát nem szaporítom tovább a szót. Kezdjük is el. És 3 élettel van mindenkinek. Yep. Ó, ezt látnotok kell. Hol van? Legyük úgy, hogy én nem látom. Jaj, sajnálom, várjatok. Várjatok kérlek, jó? Na hát akkor folytassuk. Csináltam egy zenét. Vajon még? Olyan, mint egy nő, olyan hajlékony. Allé, lement egy életem, vagy 2? 2. Oké, neked? Nekem. Aha. Talán 1. Igen, 1. De jó, már megint lement egy élet, úgyhogy... Ennyi volt. Várjatok. Hát akkor ennyi volt ez a videó. Yes. Hát ennyi is lett volna ez a videó. Remélem tetszett nektek. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel csatornánkra. Ne diszlájkoljatok, kommenteljetek tikértétekhez. Sziasztok! Sziasztok!